Érezted a pördülést? Igen. Érezted? Igen. Oda nézd, mit csinál a vászon. Ki akar repülni a kezemből, kitépni magát. Elindultunk, mint a motolla, fiam. Megindultunk, oda nézd, belobog a vászon. Jaj, belobog a vászon. Na várjál, be kell húzni. Tőlünk. Azért vitorlázunk. Várjál. Nem, bocsánat. Jó. Süvít a szél. Komoly kis Csobog szél. a vízünk. Csobog a vízünk. Komoly szél. Megnézni még jobban aztán. Aha. Nagyon rosszabbul ne élj. Azt mit csinálsz azzal? Fixáltad a kormányt? Igen. Be tudjam húzni a vászon. De Ezt a jó. hajót, ezt egyedül úgy vezettem el a legnagyobb szélben, mint a pitty. Aha. Ezért nem kell mancsolni. Kezem ügyébe. Óriási. Hát azt hiszem kell is neked is ez. Na jó van. Süvítünk, megyünk hazafelé. Szevasz fekvő kislány. Fekvő kislány. Aki nem fordul meg soha. Már hallottam, hogy szeretnéd, hogy megforduljon. Édes volt, a Blanci kérdezte, hogy miért?